5 hónappal ezelőtt dokumentumfilmet forgattunk Tanzániában Jakub tevékenységéről. Azóta sok minden történt, és azt kell mondanunk, nagyrészt jó dolgok. Nem sokkal a filmünk megjelenése után egy aktivista és újságíró Kazahsztánból Tanzániába utazott, aki önállóan ellenőrizte a tanúvallomásokat, akikkel mi beszéltünk. De még ennél is továbbment, mélyebben kezdte vizsgálni annak a kiskorú lánynak az ügyét, aki elmesélte, hogy Jakub megerőszakolta és késsel megvágta. A szóban forgó lány, nevezzük Ioletnek, megmutatta az újságírónak azt a házat, amit Jáhöl bérelt, és ahol elmondása szerint az egész incidens történt. Megmutatta az újságírónak a késtámadás okozta sebeit is, és elvitte ahhoz a nőhöz, akihez azon az éjszakán elmenekült. Egy másik tanú, Modest is beszélt erről az esetről, aki azon az éjszakán ugyanabban a házban tartózkodott. A kazah újságíró nyomozása kétségtelenül nagy jelentőséggel bír. Azonban a legfontosabb, ami történt, és ami megváltozott, azt megmutatjuk ebben a filmben. A filmünk és a kazah újságíró munkája alapján felvette velünk a kapcsolatot egy ügyvédnő, aki gyermekjogi védelemre specializálódott, és van tapasztalat a szexuális erőszakkal kapcsolatos ügyekben. Ennek köszönhetően döntött úgy, hogy Violet védelmére kell, de nem csak érte állt ki, kiállt minden gyermekért, akik valaha áldozata lett ilyen erőszaknak. Ezért vagyunk most Tanzániában, hogy megtudjuk, mi a helyzet a büntetőüggyel, és milyen stádiumban van a nyomozás. Mielőtt megmutatnánk mindent, amit kiderítettünk, szeretnénk köszönetet mondani minden embernek, aki az első film megjelenése után érezte, hogy segítenie kell az áldozatokon Tanzániában. Ez annak bizonyítéka, hogy jó emberek léteznek. Igen, vannak olyanok is, mint Jakub Jál, a védelmezői és a szekták elleni fanatikus harcosok, de szerencsére sokkal több azoknak a száma, akik megőrzik a józan eszüket és nem maradnak közömbösek az emberi fájdalommal szemben. És annak köszönhetően, hogy az emberek megismerték Violet történetét, az ő életében is elkezdenek változni a dolgok. Az utcán töltött évek után végre lehetősége van arra, hogy új fejezetet kezdjen az életében. Új otthona van. Elkezdte megvalósítani az álmát, fodrásznak tanul. És ami a legfontosabb, végre van reménye, és a szikra visszatért a szemébe. És tudják, mi a legabszurdabb az egész ügyben? Az, hogy miközben Tanzániában az ügyvéd küzd a gyermekek jogaiért, addig a destruktív, antiszektás ideológia megszállott cseh újságírók figyelmen kívül hagyják ezeket a jogokat. Ahelyett, hogy meghallgatnák a tanúkat, elkezdték azt állítani, hogy Jakub Jál egy ártatlan áldozata a lejárató kampánynak. Pontosan ezért olyan fontos az, amit most megmutatunk ebben a videóban. Először egyenesen Violet ügyvédjének irodájába megyünk, aki egy interjúban elmondta nekünk, hogyan áll jelenleg az ügy. Egyik gyermekvédelmi kezdeményezésem során bukkantam rá Violet történetére, és megtudtam, hogy 13 éves korában Jakub Jál megerőszakolta. Felvállaltam a feladatot, hogy felkeressem őt. Beszéltem vele, a környezetével és azokkal, akik a segítségére siettek, amikor ez az incidens történt. Azt tervezem, hogy segítek neki, és már segítek is, hogy felkeresse a rendőrséget, tanúvallomást tehessen, és elindítsa a nyomozást Jakub ellen. Ami Violettel történt, az nagyon nehéz helyzetbe sodorta őt. Nem tért vissza ahhoz az emberhez, aki gondozta. Mert kegyetlenül bántak vele, teljesen elvesztette az önbizalmát, és abba hagyta az iskolát. Minden rosszul alakult amiatt, amit Jakub tett vele. Ezért nem is tért vissza oda, és úgy döntött, az utcára megy. Már jártam a rendőrkapitányságon, és beszéltem a nemi ügyekkel foglalkozó osztály 3 munkatársával, mivel a szexuális bűncselekmények, különösen a kiskorúak ellen elkövetettek, elsősorban ennél az egységnél kerülnek regisztrálásra. Előre kellett tájékoztatnom őket, hogy elhozom Jakub áldozatát. Beszéltem a bevándorlási hivatal egyik munkatársával is Jakub adatairól. Ő elmondta, hogy rendelkeznek a megfelelő információval, és megkért, hogy küldjek hivatalos megkeresést, ami után hivatalos nyilatkozattal szolgálnak. Ezután elmegyünk a rendőrségre, orvosi vizsgálatot végeztetünk a kórházban, és végül az ügyet a bíróság elé visszük, hogy igazságot szolgáltassunk Violetnek és talán még más, Jakub által bántalmazott gyermekeknek is. Ami Violetet illeti, kijelentette, hogy megerőszakolták, többek között rendellenes módon is, azaz 2 szexuális bűncselekményről van szó. Elmesélt önnek valamilyen részletet?
Igen, rengeteg részletet elmondott, amelyek nagy részét nem hozhatom nyilvánosságra a kamera előtt, mivel ügyvédjeként titoktartási kötelezettségem van. De azt elmondhatom, hogy megmutatta azokat a sebhelyeket, amelyeket az eset során szerzett. Számos sérülés szenvedett, amelyeket a saját szememmel láttam. A folyamat jelenleg is tart, de Violet számára, ahogy mondtam, új fejezet kezdődött az életében. Örül, hogy segítséget kapott, és most van reménye, lakhelye és lehetősége egy szakma elsajátítására, ő fodrásznak tanul. Örült, amikor azt mondta, ez az álmom, talán egyszer lesz saját szalonom, és egyszerűen csak élek tovább. Már nem kell az utcán éjszakáznia. És örülök, hogy végre van otthona. Megyünk a bíróságra, és az kétség kívül érvényesíti a jogait. Nagyon örülök ennek. Ezen kívül én magam is apa lettem 2 hónapja, és hálás vagyok mindazoknak, akik segítenek, mert most már van egy lányom, és nekem is kötelességem védeni a gyermekek jogait. Ezért támogatni fogom Violetet, és köszönetet mondok mindenkinek, aki részt vesz ebben az ügyben. Valójában megvitattam a kérdést egy jó ügyvédbarátnőmmel, Juditszal. Mindketten arra a következtetésre jutottunk, és ő is azt mondta, hogy amit önök tesznek, az csodálatos, de a segítség nem korlátozódhat csupán Violetre vagy más áldozatok felkutatására, hogy mondjuk hangot adjunk nekik és megszervezzük a találkozót egy ügyvéddel. Hiszen ezen gyermekek többségének nincsenek sem gyámjai, sem szülei. Fontos lenne létrehozni egy rendszert, ahol a bántalmazástól megmentett gyermekeket elhelyezhetik, egy jó rehabilitációs és pszichológiai támogató központban, ahol gondoskodnak róluk, segítenek nekik felépülni, és például Violet esetében visszajuttatni az iskolába. Remélem, így Memphis beindul és folyamatos lesz, és persze nem ér véget ezen a szakaszon. Azért döntöttem a rendőrségi feljelentés mellett, mert találtam egy ügyvédet, aki vállalta az ügy újraindítását. Mivel Jakub kegyetlen dolgokat tett velem, megerőszakolt és szodómiát követett el, de kiállok a világ többi gyermeke nevében is, hogy Jakub a jövőben ne követhessen el hasonló bűncselekményeket más gyermekek ellen. És köszönöm az ügyvédemnek is, hogy védelmez engem, és újra nyitotta az ügyemet Jakub tettei miatt. Kiállok a világ gyermekeiért, Afrikában és Európában, és még egyszer köszönetet mondok az ügyvédemnek a támogatásért, és mindazoknak, akik megnézték az első videómat, és úgy döntöttek, hogy segítenek nekem. Mit gondolsz, mi történhetett volna, ha akkor nem tudtál volna elmenekülni? Mi lett volna a vége? Biztosan megölt volna. Maguk is hallották. Az ügyvédnő Tanzániában, miután megnézte a filmünket és beszélt a kazah újságírónővel, önállóan kezdett el érdeklődni a Jakub ügye iránt. Megtalálta Violetet és más tanúkat, dokumentálta mindazt, ami vele történt, elkezdett együttműködni a rendőrséggel, és készen áll arra, hogy képviselje Violetet a bíróságon nemi erőszak és szexuális bántalmazás vágyával, olyan bűncselekményekkel, melyekért Tanzániában hosszú börtönbüntetés jár. Mielőtt megmutatnánk önöknek, hogyan reagáltak a munkánkra egyes cseh újságírók, szeretnénk mély hálánkat kifejezni az ügyvédnőnek a bátorságáért és a hihetetlen elkötelezettségéért ebben az ügyben. Nagyon hálásak vagyunk a meghívásért, hogy ellátogathattunk Tanzániába, pont abban az időben, amikor a saját szemünkkel láthatjuk, hogy Violet élete végre jobbra fordul.
Violettel voltunk a piacon, ahol életében először válogatott magának ruhákat a saját ruhatárába. Meglátogattuk azt a helyet, ahol fodrászatot tanul és megvalósítja az álmát, miről már évek óta beszélt. Láttuk új otthonának kialakulását, azt a helyet, melynek köszönhetően többé nem kell az utcán túlélnie, hanem végre lesz egy biztonságos hely az élethez. Pontosan ez a lényeg. Esélyt adni azoknak az embereknek, akik poklon mentek keresztül, nem csak egy tisztességes bírósági eljárásra, hanem mindenek előtt egy új életre. És pontosan ezzel kellene foglalkozniuk az igazi újságíróknak, akiket etikai elvek és a saját lelkiismeretük vezérel. Meg kell védeniük a társadalmat, és ki kell állniuk azok mellett, akiknek a jogait megsértik. De ha a csehországi helyzetet nézzük, egészen más látunk. Miközben Tanzániában az ügyvéd jogi lépéseket teszi a Jakubial ellen, addig egyes cseh újságírók morálisan és emberileg annyira mélyre süllyedtek, hogy olyan cikkeket publikálnak, melyekben teljesen figyelmen kívül hagyják az áldozatok tanúvallomásait. Egyáltalán nem érdekli őket, mind mentek keresztül ezek az emberek, ahelyett, hogy maguk utaznának el Tanzániába és megvizsgálnák a helyzetet, semmit sem ellenőriztek, miközben olyan cikkeket publikálnak, melyekben Jakubialt egy ártatlan áldozatként mutatják be egy állítólagos lejárató kampányban. Például az Íroszlasz egyik cikkében Dvořáček úr azt írja, hogy az általa megkérdezett tanúk szerint a filmünkben szereplő vallomások kitaláltak. De pontosan milyen tanúkkal beszélt? Nem tudjuk. Cikkében 2 névtelen önkéntesre hivatkozik tanúként. Nevek és arcok nélkül. Ezek szerint ez a 2 anonim hang az újságíró szerint nagyobb súllyal bír, mint Tanzániából származó tucatnyi konkrét valós személy. Ezek szerint ez a 2 anonim önkéntes hitelesebb, mint valós szlovák önkéntesek, mint Morika Šurinová, Tatjana Finiková, meg az édesanyja, aki többször is több ezer eurót utaltja a szervezete számájára, abban a hitben, hogy egy gyermekotthon építését segíti az afrikai gyermekek számára. De az újságíró ezekkel az emberekkel még csak nem is beszélt, annak ellenére, hogy kulcsfontosságú tanúk a legkisebb lehetőséget sem adta nekik arra, hogy megszólaljanak. Ezzel szemben a cikkben hosszú idézeteket látunk magától Jakubiáltól, ahol azt állítja, hogy minden afrikai állítólag bármit mond. Állítólag nem értik szavai következményeit, mert állítólag nincs náluk olyan jogállamiság, mint Európában. Vajon ezek a kijelentések nem demonstrálnak nyíltan rasszista álláspontot, amely azt sugallja, hogy az afrikaiak vallomásai eleve kevésbé hitelesek, mint egy európai szavai? Még aggasztóbb, hogy a cikk szerzője ezeket az állításokat kritikai elemzés nélkül közli, és lényegében a jogszerű védekezés részeként mutatja be. Szándékosan lefordítottuk ezeket a cikkeket, hogy a tanzániai tanúk maguk is olvashassák őket. A reakciójuk magáért beszél. Igen, láttuk, mit írnak az emberek a kommentekben, és mit mondanak a médiában. Vannak, akik azt írják, hogy ez hazugság, mások azt állítják, hogy Markéta és Dávid tönkreteszik Jakub életét. De ez nem így van. Ők az igazat mondják. Azért jöttek ide, hogy feltárják az igazságot arról, ami Afrikában történt akkoriban. Nagyon súlyos dolgokról beszélünk, és nagyon fájdalmasakról, különösen egy szülő számára, aki azt akarja, hogy gyermekei és a fiatalok jobb jövővel rendelkezzenek. Rendkívül nehéz, mert az, amit ő itt tett, és aminek mi magunk is tanúi voltunk, mindez igaz. Senki sem kapott itt egyetlen fillért sem azért, hogy mondjon valamit a kamerába. Amit most elmondok, és miért teszem, mindez azért van, mert én is része voltam ennek az egésznek. Ő börtönbe záratott engem. Szóval értem, hogy nem szabad hallgatnom. Mert idővel más emberek is beismerték különböző helyeken, hogy Jakub ugyanazt tette velük is. Meg kell állítani, és el kell kezdeni kimondani az igazságot. Mert ahogy már mondtam, ez rengeteg negatív következményhez vezetett. Néhány gyerek elkezdett drogozni. Néhányat belevont a sátánizmusba. Másoknak tönkrementek a baráti kapcsolataik. Mert embereket állított egymásnak, lefizetett, hogy hozzáférést kapjon, és előre haladjon a céljaiban itt, Tanzániában. Szóval nagyon figyelmesen kell megközelíteni ezt, és teljes komolysággal mondom. Kérem, foglalkozzanak minél hamarabb ezzel a kérdéssel. Mi nem hazudunk, az igazat mondjuk. Ha valaki kételkedik vagy nem érti a helyzetet, jöjjön ide és lássa a saját szemével. Nagyon fontos megjegyezni, hogy Jakubial nem az alatra áldozata. Én már készítettem egy videót Jakubialról 3 vagy talán 4 évvel ezelőtt. Nyilvánosan elérhető a YouTube-on. Egyetlen újságíró sem vette fel velem a kapcsolatot, bár nagyon sokanhoz fordultam, beleértve ismert kiadványokat, mint a Seznam vagy a DVTV. Mindannyiuknak írtam. Minden dokumentum megvan nálam.
de senki sem válaszolt. Majd amikor elkezdődött az Alatra története, hirtelen mindenki elkezdte védeni Jakub Jalt, mint egy áldozatot. Nagyon hálás vagyok Markétának és Dávidnak, hogy felvállalták ezt az ügyet, hogy maguk elkezdtek kutatni, hogy feláldozták a saját idejüket és forrásaikat, hogy Afrikába utazzanak és kiderítsék a teljes igazságot. Szóval nem az Alatra vetette fel ezt a témát, hanem én voltam az első, aki beszélt róla. Hogyan kommentálná ezt? Csak azt akarom mondani, hogy a valóság ez, és az, amit Jakub tett, színtiszta igazság. Ez nem megrendezett. Ez a valóság. Ezek az emberek Afrikába jöttek, de egy centet sem fizettek nekünk. Beszélünk, mert nem hallgathatunk arról, amit Jakub tett. Kárt okozott a kisebb testvéreinknek és nővéreinknek. Ezért azt akarjuk, hogy az egész világ megtudja, milyen szörnyű dolgokat művelt a gyermekekkel. Van egy dokumentumunk, aláírtuk, mindez 100%-ig igaz, csak azt mondjuk, amit a saját szemünkkel láttunk, és semmi mást. Én magam vettem fel velük a kapcsolatot. Írtam Cirokovának. Írtam Aneta Havránkovának, e-maileket küldtem a Roszlasznak és a Szeznamnak is. De egyetlen választ sem kaptam. És eközben egyetlen újságíró sem vette fel velem a kapcsolatot, mint a másik féllel, amit szerintem a független médiának kötelessége megtenni. A cikk hazugságot tartalmazott. Láttam különböző publikációkat, amelyekben azt állítják, hogy egy bizonyos véletlen személy, nem fogok nevet mondani, írt nekik valamit vagy mondott, de ilyen emberek valójában nem léteznek. Ez egy megrendelt cikk volt, amelyet Jakub Jal utasítására írtak. Egyetlen újságíró közülük sem utazott Afrikába, és nem is próbálta megérteni a helyzetet. Miért? Már 4 éve, amikor Jahlal együtt voltunk Afrikában, hangsúlyozom, én egy valós személy vagyok, nem mesterséges intelligencia, szóval fél évet töltöttünk ott. És Jakub Jal már akkor mesélt nekem, hogy barátkozik Cirokovával, és hogy valamilyen közös projekteken dolgoznak. Őszintén sajnálom, hogy amikor megjelenik egy igazi áldozat, aki elhatározza, hogy nyíltan elmeséli a történetét a kamerák előtt, Jakub Jal támogatói azonnal megpróbálják lejáratni, és mindent ellene fordítani, akkor hogyan védjük meg valójában az áldozatokat? A jogtudományban létezik egy alapelv. A szexuális bűncselekmények ügyében a legjobb bizonyíték maga a sértett vallomása. Ha van egy áldozatunk, aki részletesen el tudja mondani, mi történt vele, akkor az újságírók vagy politikusok kijelentései nem bírnak lényeges, vagy egyáltalán semmilyen jelentőséggel magának a bűncselekménynek a kontextusában. Ebben az esetben nálam, itt van Violet, de megbízható források szerint több áldozat van, mint csak maga Violet. Úgy gondolom, meg kell várnunk a bírósági tárgyalást, ahol meghallgatják a sértettek, más tanúk és az orvosszakértők vallomásait is, akik szintén kulcsszerepet játszanak a szexuális erőszak ügyeiben. Ezt követően a bíróság meghozza a döntést, és akkor a cseh újságírók akár ki is fejezhetik az aggodalmukat. Az a tény, hogy ő fehér, egyáltalán nem jelenti azt, hogy ő nem vonható felelősségre Tanzánia törvényei vagy a tanzániai rendőrség által. Sokszor voltam börtönben, és láttam különböző nemzetiségű európai foglyokat. Megítélték, vádat emeltek ellenük, és szintén méltányosan elítélték őket. Ezért az a tény, hogy ő fehér, nem ad neki mentességet. Ez semmiben sem fog segíteni neki. Ha a bűnössége bebizonyosodik, elítélik függetlenül attól, hogy fehérre, és van-e politikai támogatottsága vagy sem. Nálunk az országban is számos politikus van, aki szintén tölti a büntetését az elkövetett bűncselekmények miatt. Tehát a gazdag pártfogók vagy az európai származás semmilyen jelentőséggel nem bír, amikor a tanzániai törvényről van szó.
Én nem félek, mert már 9. éve gyakorlom a szakmát, és nem lehet csak úgy megfélemlíteni engem. A most meghallgatott rész legfontosabb szavai magáé az ügyvédnőé, aki emlékeztetett a legfontosabb elvre. A szexuális erőszak ügyében a legfőbb bizonyíték maga az áldozat vallomása, és nem az, amit egy újságíró mond. Éppen ezért számunkra továbbra is teljesen érthetetlen, miért nem törekednek az újságírók arra, hogy felvegyék a kapcsolatot ezekkel az emberekkel, és személyesen meghallgassák őket. Nézzük meg még részletesebben, milyen erős az a manipuláció, melyet egyes cseh újságírók alkalmaztak a témában megjelent publikációikban. A legfelháborítóbb a különbség abban, ahogyan Jakubjanról írnak, és ahogyan a tanzániai tanúkat és áldozatokat írják le. A cikkekben Jalt úgy mutatják be, mint egy youtubert, aki csak videókat készít, mint egy neves egyetem hallgatóját. Mély együttérzéssel mutatják be, mint egy áldozatot, aki pánikrohamoktól szenved és névtelen fenyegetéseket kap. És hogyan írnak ezek az újságírók a tanzániai emberekről? Ők csupán úgynevezett tanúk, úgynevezett áldozatok. Közvetlenül nem idézik, amit mondanak, bár a dokumentumfilmben részletesen és nyíltan beszélnek. A nevük és az arcuk nincs megmutatva, pedig a filmben szerepel. Ezeknek az újságíróknak a cikkeik azt a benyomást keltik, mintha a tanzániai embereknek egyáltalán nem lennének jogaik. Mintha nem lenne fontos, milyen szenvedéseken mentek keresztül, mintha nem lenne joguk hozzá, hogy a hangjukat hallassák. Amikor az ember ilyen típusú érvelést lát a cikkekben, kérdem én, nem ez-e a rasszizmus egyik formája? Hiszen az ilyen cikkek teljes logikája egyetlen feltételezésre épül. Egy neves egyetemről származó fehér, európai szava automatikusan nagyobb súllyal bír, mint tucatnyi afrikai és gyermekeik tanúvallomása. Még a címek is magukért beszélnek. Egy szekta el akarja pusztítani a csehet. Az állam nem tudja megvédeni őt. Látják a logikát? A cseh diák szenvedését a riporterek nemzeti tragédiaként mutatják be. És a tanzániai emberek szenvedése? Úgy tűnik, ez a kérdés egyáltalán nem érdekli őket. Ahelyett, hogy komolyan kivizsgálnák a pedofília és a szexuális erőszak vádjait, amelyek a legnehezebb bűncselekmények közé tartoznak bármely jogrendszerben, az ignorálás, az elhallgatás és a gúny útját választották. Most képzelje el, hogy ön Violet helyében van. A testén még mindig láthatók a késtámadás sebei, az egész életét súlyos trauma határozza meg, és akkor olyan cikkeket olvas, melyekben az újságírók hirtelen azt állítják, hogy a vallomása nem hiteles. Soha nem vették fel önnel a kapcsolatot, soha nem beszéltek önnel személyesen. Nyíltan jelzik, hogy egyáltalán nem érdekli őket az ön szenvedése. Eközben látja, hogy ezek az újságírók védik azt az embert, aki tönkretette az életét. Ahogy teret adnak neki a hosszú mentségekre, ahogy kritikálatlanul továbbítják minden szavát, önt, az áldozatot pedig teljesen figyelmen kívül hagyják. Hogyan érezné magát? Talán most értik, miért döntött úgy a tanzániai ügyvédnő, hogy támogatja Violetet. Miért tesz meg mindent annak érdekében, hogy a tanzániai bíróság meghallgassa Violetet és minden tanút. És miért törekszik ilyen határozottan az igazságszolgáltatásra? Mert valakinek ezt meg kell tennie. És higgyék el, amikor az ügyvédnő elolvasta ezeket a publikációkat, a Violet és más gyermekek jogaiért való harci szándéka még erősebbé vált. De a tanzániai lakosok tanúvallomásainak figyelmen kívül hagyása és elhallgatása még nem a vége annak a manipulációnak, melyet egyes újságírók bemutattak. Cikkeikben egy hamis tanú is szerepel, ez pedig már valóban botrányos. A cikkben az újságíró azt írja, idézet, az Aeroslac.cz WhatsAppon keresztül felvette a kapcsolatot annak a gyermekotthonnak az igazgatójával, ahol és más önkéntesek állítólag dolgoztak. Ő határozottan tagadta, hogy mosban történt volna az, amiről a videóban megkérdezettek beszélnek. Ugye meggyőzően hangzik. A gyermekotthon igazgatója, akinek a nevét még csak nem is tüntetik fel, megerősíti Jakubja ártatlanságát. De van egy komoly probléma, mi személyesen meglátogattuk ezt az otthont, melynek Stella a vezetője. És az ott 2016 óta dolgozó nevelőnő a kameránknak megerősítette, hogy Jakubja soha nem dolgozott ebben az otthonban, sőt soha nem is látta őt. Ez körülbelül olyan, mint hogyha valaki megkérdezné egy véletlenszerű prágai pizzéria tulajdonosát, hogy Jakubjál összetörte már nála egy tányért. Persze, hogy nem, mert soha nem volt ott. De az újságíró ezt Jakubjál ártatlanságának bizonyítékaként mutatja be. Itt fel kell tenni egy alapvető kérdést. Az újságíró szándékosan használta hamis tanút Jakubja védelmének részeként, vagy alatta meg neki annak a gyermekotthonnak a számát, ahol soha nem dolgozott, és az újságíró olyan amatőr volt, hogy még csak nem is ellenőrizte az információt? A választ nem tudjuk, de mindkét esetben az eredmény ugyanaz, az olvasó félre van vezetve. Most megpróbáljuk felhívni Stellát a Kilimanjaro gyermekotthonból. Ő volt az, akinek az Aeroslac újságírója írt, és Stella azt válaszolta, hogy az ő otthonában természetesen soha nem történt semmilyen erőszak.
Ami logikus, hiszen Jakub Jál soha nem járt az ő otthonában. A filmben bemutatott és a szemtanúk által elmondott összes tanúvallomás, vagy a Nature and Skills központra, vagy a Raui házra vonatkozik. Ha a Roszlasz újságírója Jakub Jaltól kapta meg a kontaktust, az szándékosan hamis kontaktus volt a nyomok eltüntetése érdekében. Megpróbáltuk elérni Stellát, hogy megkérdezzük, milyen gyakran járt Jakub Jál az otthonában, és mennyi időt töltött ott. Szerintem maguk is hallani fogják a választ. Az előfizető nem elérhető. Kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Not available. Sajnos nem sikerült kapcsolatba lépni a gyermek otthon igazgatójával, de még aznap találkoztunk az egyik alkalmazottjával, és feltettük neki ugyanazt a kérdést. Igen, 2016 óta dolgozom a Kilimanjárói gyermekotthonban, és a mai napig itt vagyok. A nevem Szia. Elmondaná, kérem, ki a főnöke, és ki nyitotta az otthont? A főnököm Madame Stella. Tudja, miért nem válaszolt a hívásunkra? Ő dolgozik velünk. Nem tudom, de néhány nappal ezelőtt temetése volt. Talán most zavart? Ismeri Jakub Jál nevét? Látta valaha? Nem ismerem, és nem vagyok benne biztos, hogy valaha is találkoztam vele. Nem tudok róla semmit mondani, mivel nem ismerem. És tudja, hogy segítette bármilyen módon? Esetleg Stella említette valaha a nevét? Nem tudom. Talán beszélt Stellával, de én erről nem tudok nyilatkozni. Emlékszik a barátaira? Mert Tadei azt mondta nekünk, hogy néha elküldte a barátját, Martint vagy másokat, hogy hozzanak valamit Jumának és Arjuninak. Igen, emlékszem Martinra. Igen. Martinra? És milyen gyakran jött? Nem tudom. De emlékszik rá? Igen, emlékszem. Maguk is hallották, a 2016 óta az otthonban dolgozó nevelőnő egyáltalán nem ismeri Jakub Jált. Az Afrikával foglalkozó csatornáján pedig nincs egyetlen olyan videó sem, ahol bemutatná, hogy időt töltött volna a Kilimanjáró árvaházban és hajléktalan gyermekek központjában. Az egyetlen videó Stella otthonából azok, ahol a barátja Martin Csicsó látogatja meg a fiúkat, Jumát és Arjunét, már azután, hogy a Nature and Skills központot lerombolták, és Jakub Jál maga is elmenekült Afrikából. Ahogy már az első dokumentumfilmből tudjuk, Jál a legtöbb időt éppen a Nature and Skills gyermekotthonban töltötte, amit a saját csatornája is megerősít, a legtöbb videó onnan származik. Akkor miért nem vette fel a kapcsolatot az újságíró a központ embereivel? Hiszen ott például a mai napig dolgozik egy Teréza nevű nő, és ő Stellával ellentétben nagyon is jól ismeri Jakub Jált. Mielőtt a film következő részére térnénk, szeretnénk ismét szót adni Tatjana Finikovának, aki úgy döntött, hogy átnézi a Jakub Jállal folytatott régi levelezéseit, és talált valamit, ami biztosan érdekelni fogja önöket. Amikor láttam Jakub Jál reakcióját erre a filmre, valamint egyes emberek és újságírók reakcióját, úgy döntöttem, hogy keresek képernyőfotókat, videókat és fényképeket. Nos, február 14-én a Migrációs Hivatal emberei elvittek bennünket. 4 fegyveres ember jött, és dörömbölni kezdett a kapunkon. Megijedtünk, és kinyitottuk. Miroslav Katunszkinak sikerült elbújnia, de engem, Jakub Jált és Martin Csicsót dokumentumok nélkül elvittek, beültettek a kocsiba, és bevittek a bevándorlási hivatalba.
Ott már megtudtam, miért tartóztattak le bennünket valójában. Engem külön hallgattak ki, és megkérdezték, tudok-e arról, hogy Jakub Jal és Martin Csicsó illegális tevékenységet folytatnak Tanzániában, sátánizmust, homoszexualitást propagálnak, és tudok-e valamit arról, hogy erőszakot követnek el gyermekekkel szemben. Arról faggattak, hogy meg tudom-e erősíteni, hogy ez valóban megtörtént, és így tovább. A következőkben láthatják a bizonyítékot arra, hogy valóban ott voltunk, és ez nem mesterséges intelligencia által generált tények. Itt vannak a Martin Csicsó által feltöltött fényképek. Látható ugyanaz a helyiség. Amíg mi a nagykövetségen voltunk, Lenka Solcová próbált segíteni nekünk, és írt a nagykövetségnek. Itt a levél, maguk is látják a nagykövetség válaszát. Nyilvánvaló, hogy már akkor is foglalkoztak Jakub Jahlal. Most nézzük meg magának Jakubnak a reakcióját erre. Ne írj a nagykövetségnek, az még több problémát okoz nekünk. Ahogy az előző filmben már mondtam, amikor kiengedtek bennünket a bevándorlási hivatalból, egy szenátor sokat segített nekünk. De már akkor is azt mondta Jakub Jalnak, hogy ő ezért engem akar. Jakub Jal tökéletesen megértette, hogy ez nem vicc, de mégis gúnyosan viselkedett, és azt válaszolta, jól van, jól van. Végül a szenátor 3 fegyveres férfival érkezett. Azt mondta, hogy 5 percem van a pakolásra, Jakub Jal akkor elvette a telefonomat. Ő hevesen azt állította, hogy ez nem igaz. Tekintsék meg ezt, ez a valós csevegésem vele, a kék hangüzenetek az enyémek. Most hallgassák meg önök is. Nem tudom, mit akar még, hogy mondjak. Hát így mennek itt a dolgok, érti-e? Jött egy fickó gépfegyverrel a kezében, és még egy srác, és azt mondták, vagy odaadjuk tányát, vagy a pénzt. Más lehetőség nem volt. Nem viccelek, így történt. Nincs más választásunk, mivel nincs pénzünk. Döntsék el maguk, ez erkölcsös vagy erkölcstelen. Én ezt soha nem fogom megtenni. Nos, Tánya azt mondja, hogy nem fogja megtenni, szóval ezzel a Bella beszélgetés véget is ér, ha csak nem kényszerítik rá. Nincs nálam annyi pénz, már tényleg teljesen kimerültem, vissza akarok térni Európába, és jövő héten Martinnal hazarepülünk. Próbálunk itt valamit tenni, de a végén látják, hogy amint valami történik, mindent ellenünk fordítanak, mintha mi lennénk a hibásak, mintha mi hoztuk volna ide ezt a szenátort. Ez tényleg igazságtalan. Itt mondhatni, az orrunkkal túrjuk a földet. Tudom, hogy küldenek pénzt, de mi itt szó szerint haldoklunk. Amit tesznek, az igazságtalan velünk szemben. Sajnos nem rögzítettem a telefonbeszélgetéseket, de tiszta lelkiismerettel mondhatom, hogy már akkor is fenyegette az édesanyámat, ahogy azt már az előző filmben elmeséltem. A helyzet a következő volt. Vagy anyukám elküldi neki a pénzt, vagy egyszerűen elad engem. A hangüzenet ezt megerősíti, bár abban már enyhített a hangvételén. Itt van még egy bizonyíték. Közvetlenül a hangüzenet után Monika azt írja neki, hogy Kubo figyel arra, ahogy velünk beszél. Most megnyitom a Jakub Jahlal folytatott csevegést. Az ő fiókját később törölték, ezért a fotó nem jelenik meg, de látják, hogy ez egy valós levelezés köztem és közte. Jakub Jal azt állította, hogy soha nem tartott bankkártyát a kezében. De itt van ennek ellenkezőjére a bizonyíték. Az üzenetekből látszik, hogy egyáltalán nem töltötte az idejét a gyerekekkel. Sokszor írtam neki, hol vagy, gyere ide, ahelyett, hogy velem lett volna, egyszerűen felhívott, és azt mondta, hogy menjek el a pénzért. Ezért gondolom, hogy ez a fő bizonyíték arra, hogy szó szerint kérnem kellett tőle a pénzt, amikor a gyerekeknek szükségük volt rá. Ez közvetlen megerősítése annak, hogy az átlátható számlakártyája mindvégig éppen Jakub Jalnál és Martin Csicsónál volt. Számos hasonló bizonyíték van erre. Sajnos nem tehetjük közzé a teljes levelezést, mert az most a nyomozás része. És szeretnék még egy bizonyítékot megmutatni. Amikor Jakub Jal április 16-án megszökött Afrikából, az üzenetváltásban jól látszik, hogy kértem tőle, hogy adja át a kártyát. Ő azt írta:
átadom valakivel, de természetesen nem küldte el a kártyát, hanem az összes pénzzel együtt elvitte Csehországba. És itt van még egy bizonyíték, amely véleményem szerint egyértelműen mutatja, miért írta nekem, hogy ad majd pénzt, elküldi a kártyát, és így tovább. Ő folyamatosan rendelkezett az átlátható számla pénzeszközei felett. És ha rákattintunk a profiljára, látható, hogy ez valóban Jakub Jal fiókja. Az allatra továbbra is azt állítja, hogy valaki, egy bizonyos Finiková asszony pénzt küldött nekem. Ezt nem fogják megtalálni. Soha az életben nem fognak találni semmilyen bizonyítékot arra, hogy Finiková asszony valaha is küldött nekem pénzt vagy ilyesmit. Ez egyszerűen teljes képtelenség. Ez egyenesen kiakaszt, de tudják mit? Amíg ezek az emberek nem tudnak erről semmit, addig bármit mondhatnak. Ön Afrikának szánt adományokat gyűjtött, vezetett erről nyilvántartást? Kedves Mary, meg tudná mutatni, honnan vette az információt, hogy nekem valaha is hozzáférésem lett volna bármilyen pénzügyi számlához? Mi történt tehát azzal a pénzzel, amit a helyi lakosok számára gyűjtött? Hol van Natalka? Kérlek, mondd meg nekem. Kérlek, mondd meg ki és honnan küldte azt nekem. Még ha csak 100 koronát küldtök is, az is segít nekünk. Persze 500 az nagyszerű, és 1000 az már egyenesen csodás. De ha például képviselők vagytok, vagy gazdag emberek, akkor természetesen küldhettek többet is. Nagyon hálásak leszünk. De még ha csak 100-at vagy 200-at adományoztok is, ahogy néhányan teszik, és ha mindenki ugyanígy összedobja. És euró is, 5 euró, az is nagyszerű. Pontosan, de persze az 50 jobb. Természetesen az 50 is jó. Alig várom az önkénteseket. Ez több előrelépést jelent. Több munkát, több pénzt. Igen, több pénzt. Minden nap, amikor van egy kis szabadidőnk, üzeneteket írok a barátaimnak, ismerőseimnek a Facebookon, és mindig kérek, de persze az 50 jobb. És az 1000 az már egyszerűen csodás. Kérlek, mondd meg, ki és honnan küldte őket nekem. Szeretnék még kérdezni a következőkről is. A filmre adott reakciójában Jakub Jal azt állítja, hogy soha nem volt egyedül Afrikában. Mindig voltak ott vele önkéntesek, és az egész időt velük töltötte. Soha nem utazott egyedül. A te tapasztalataid alapján, amikor ott voltál vele, igaz ez? Ez abszolút nem igaz. Jakub Jal a gyerekekkel töltött idő negyedét sem töltötte ott, mint mi. Csak akkor jött hozzájuk, amikor fényképet vagy videót kellett készítenie a tartalmához. Vagy amikor pénzt akart kéregetni az emberektől, hogy küldjenek neki. Gyakran megadta a saját személyes számlaszámát, szinte mindig. És a saját projektjeivel foglalkozott, például a Rastafari projekttel, a helyi bandával lógott, és sokszor napokig nem jelent meg. Ez volt a valós helyzet. Jakub Jal sok esetben volt ott önkéntesekkel, de még a helyi lakosok is megerősíthetik, hogy voltak időszakok, amikor teljesen egyedül volt Afrikában. Különösen az elején, amikor először érkezett oda. Amit egyébként ő maga is megerősít néhány videójában. Csak rá kell keresni és megtekinteni ezeket a videókat. Sok van belőlük. De még akkor is, amikor veletek volt, hiszen voltak ott önkéntesek Csehországból és Szlovákiából is, te folyamatosan azokkal az önkéntesekkel voltál, és Jakub Jal nem volt veletek? Jakub Jal nagyon keveset volt velünk. Általában egész napokra tűnt el valahova, néha még 2-3 napra is. Szóval valójában nagyon kevés időt töltött velünk, és gyakran hagyta egyedül az önkénteseket. Még a gyerekkori barátnőjét is otthagyta, és elhagyta Afrikát, a lány pedig egyedül maradt velünk. Tudjuk, hogy Jakub Jallal együtt a kalózpárt képviselői is ott voltak Tanzániában. Szeretném megkérdezni, ismered őket? Találkoztál velük ott? Én személyesen egyetlen kalózpárti taggal sem találkoztam Afrikában. De a helyiektől és a közösségi oldalakon található fényképek alapján tudom, hogy ott volt vele Antonin Sejbal, a kalózpárt képviselője. A helyiek szerint gyakran járt Jakub Jal a helyi bandához, és naponta szívtak füvet. Tudok még František Navarkáról is, aki tudomásom szerint személyesen nem volt ott, de aktívan támogatta Jakubot, és nagy összegeket küldött neki. A kalózpárt egyébként aktívan támogatta Jakub Jalt. Én magam is voltam a Brnói irodájukban, hogy elhozzam a pólókat, és a reklámanyagot, amit Tanzániába küldtek. Vannak fotók, amelyeken a helyiek viselik ezeket.
Sőt, a kisgyerekeket arra kényszerítették, hogy kalózos szimbólumokat rajzoljanak papírra, majd ezeket a posztereket elvitték Csehországba, és a párt reklámanyagaként használták. Térjünk vissza még egyszer Jakub Jál tevékenységéhez az otthonokban. Tanzániai tartózkodásunk során úgy döntöttünk, hogy ellenőrzünk még egy fontos dolgot. Az első dokumentumfilmben a Nature and Skills Központ alkalmazottai konkrét eseteket írtak le nekünk a náluk lévő gyermekbántalmazásokról. Elmondták, hogy Abdul és ex-szaudi fiúknak, akiket Jakub Jáhő hozott el Dar es Salaamból, és akik sok időt töltöttek vele, hatalmas problémáik kezdődtek az iskolában. Homoszexuális viselkedést kezdtek mutatni osztálytársaikkal szemben. És mindketten azt mondták, hogy ezt maga Jakub Jáhő tanította nekik. Annak érdekében, hogy még több új bizonyítékot mutassunk be önöknek ebben a filmben, meglátogattuk azt az iskolát, ahová Abdul és Axel jártak. És igen, a tanárok megerősítették nekünk ezt. Leírták azokat a homoszexuális viselkedéssel kapcsolatos problémákat, melyek a fiúkkal kapcsolatban felmerültek. Az általános iskolánál vagyunk, ahova Jakub elvitte a fiúkat, Abdult és ex-Saudit. Most bemegyünk és beszélünk a tanáraikkal, és maguk is hallani fogják Abdul rossz viselkedéséről. Azt hiszem, a tanár sokat fog mesélni, és ez egybe fog esni azzal, amit mi már elmondtunk önöknek arról, ami a központban történt. A tanárok akkor hívtak bennünket, mert abban az időben Jakub már nem volt itt, Tanzániában. Tehát minden problémával hozzánk fordultak. De mivel interjút akarunk készíteni, még meg kell tudnunk, hogy egyáltalán beleegyeznek-e ebben, mert nem figyelmeztettük őket. Rendben. Emlékeznek Abdulra és ex-Saudira? Körülbelül 4 éve volt. De még emlékeznek rájuk? Kijövünk ex-Saudi és Abdul iskolájából. Beszéltünk a tanárokkal, és megerősítették, hogy Abdul elkövette azokat a rossz tetteket. De nem hajlandók kamerában nyilatkozni, mert ez állami iskola, és ehhez hivatalos engedélyre van szükségük a kormányunktól. Enélkül nem szerepelhetnek a kamerában, és nem adhatnak hanginterjút. És bár nem tudtuk felvenni a tanárokkal készült interjút a kamerával, mivel a tanzániai törvények szerint az állami alkalmazottaknak tilos videóinterjút adniuk, megerősítést kaptunk tőlük. A cseh újságírók, ha akarnak, személyesen felvehetik a kapcsolatot ezekkel a tanárokkal, és azután megírhatják a cikküket. Ezen a tanzániai utazás során meglátogattuk a Mosi Rastafári közösséget is, mert Jakub Jáhöl a csatornáján rengeteg videót tett közzé, ahol arról beszél, hogyan segít a rastafáriaknak, és milyen projekteket valósít meg számukra. Egészen odáig, hogy templomot épít nekik. Eközben, ahogy az első dokumentumfilmből már tudjuk, pénzt gyűjtött erre azoktól az emberektől, akiket maga buta fehéreknek nevezett Európából. Tudod, Csehszlovákia kicsi. Ez az ország egy őrült bolondok háza. Igen, nagyon. Imádom, amikor valaki ezt mondja. Nagyon őrült. Minden így van. Annyi buta ember van ott. Aha. Annyi lűke. Nagyon buták. Aha. Igen, persze. Sok a buta, mert fanatikusok. Gen. Igen, de érted, a mzungu emberek, rengeteg információjuk van, mindent tudnak, sok információ, de buták.
Az internetes archívumon keresztül sikerült kiderítenünk, hogy Jakubja a cesco.afrika weboldalán név szerinti listát tett közzé azokról a dolgokról, amelyeket állítólag meg kellett vásárolni ennek a rastafári közösségnek az összegyűjtött adományokból, és ami még érdekesebb, 2024-ben még egy szakdolgozatot is írt a Cannabis a rastafári hitben és gyakorlatban címmel. Úgy tűnik, a rastafári kultúra valóban a szívéhez nőtt. Amikor Jakub először jött ide, turistaként érkezett. Ajándékokat, szuveníreket keresett, amiket hazavihet. Találkoztam vele, beszélgettünk, és elmesélte nekem az ötleteit és a terveit, hogy mit szeretne itt csinálni. Először jó ötletnek tűnt, de egy idő után rájöttem, hogy nem úgy van, ahogy mondta. Ahogy említettem, ez a mi templomunk, az Ézsaiás Rastafári egyház. Úgy tett, mintha ő is rasta lenne, de valójában nem az. Amikor idejött, a projekt már létezett, és megígérte a rastafári közösségnek, hogy vásárol valamit, hoz valamit. De a valóságban semmit sem tett. Létrehozott egy projektet Csehországban, egyfajta alapot, és közzétette az interneten az információt arról, mennyi pénzt utalt át állítólag ide. Most felolvassuk ezt a listát, és ön mondja meg, igaz-e, valóban elhozta el mindezt. Felolvasom szuahéli nyelven. Rasta projektek. A templom építése, 225 000 tanzániai shilling padok a templomba, 90 000 zenei hangszerek, 45 000 panafrikai iskola, alap plusz tető, 250 000 adminisztratív költségek, 150 000, 400 000 rasta könyvek sokszorosítása, 45 000 rasta könyvek fordítása, 30 000 szállítás, 120 000 meditációs szőnyegek a közösségnek, 70 000 szállítás, 20 000. Mbuyue hozta ide ezeket a dolgokat. Továbbra is szolgálják a közösséget. Emlékszem arra, hogy amikor Jakub először idejött, turistaként viselkedett, és úgy tett, mintha rastafári szelleme lenne, mintha támogatni akarná a helyi rasztákat, és segíteni akarna a templomunk felépítésében. A rastafáriak elmondták neki, mire van szükségünk, milyen anyagokra, például székekre, könyvekre, némi pénzre, és így tovább. Mindent felírt a füzetébe, de a valóságban semmit sem tett, semmit sem vásárolt. Ezért, hogy gyűjtötte bármilyen pénzt Csehországban a rastafáriaknak, mi nem tudjuk, mert tőle egyáltalán nem kaptunk semmit. Csak idejött, füvet szívott, beszélgetett, és ennyi. A rastafári közösségünkért semmit sem tett. Szóval, ha valóban gyűjtött pénzt a csehektől, akkor hazug és tolvaj. Csak akkor találkoztam vele, amikor füvet akart szívni. Azt hiszem, hetente körülbelül 4-5 alkalommal történt. Csak 2 nap volt talán, amikor nem jött, de hétfőtől péntekig szinte minden nap itt volt, hogy füve szívjon. Gyakran változtatta a lakhelyét is, mert soha nem tartotta be az ígéreteit. Megígérte, hogy segít a rastafáriaknak templomot építeni, felírta, milyen anyagokra és dolgokra van szükségünk, de végül semmit sem láttunk tőle. Néha tartottunk egyfajta sót, és szerveztünk egy eseményt. Meghívtam a barátaimat, néhányan közülük rádióállomáson dolgoznak itt, Mosiban. Szóval, felhívtam a barátaimat, találkoztunk Mbuyuval, megbeszéltünk mindent, hogyan szervezzük meg magát az eseményt. És amikor eljött az esemény napja, mindannyian eljöttünk, szólt a zene. Mbuyu sört ivott egy másik barátjával, akit Mwana Malundi néven ismertem. Szóval ittak, de a show befejezése után nem végződött jól minden. Késő éjszaka Mbuyu elkezdett veszekedni velem, mondván, azt várta, hogy sok ember jön el, és ő pénzt fog keresni. Sok pénzt.
Minden rosszul alakult, ahogy ő akarta, és elkezdtünk veszekedni. Fenyegetőzni kezdett, hogy elmegy a rendőrségre. Veszekedni kezdett a rádióállomás vezetőjével, és azt mondta, ne mondj nekem semmit, mert elmegyek a rendőrségre. Én válaszoltam, nem vihetsz el a rendőrségre, nem is verekedtem veled. Hiszen volt tervünk, az esemény terve, a közösségek egyesítése és a rastafári kultúra bemutatása, nem pedig egy rakás pénzkeresése. És akkor elmentem, és magára hagytam. Ezután nem tartottam vele szoros kapcsolatot. Később eljött hozzám a barátom, és azt mondta, hogy Mbuju intézte el, hogy letartóztassák őt. Megkérdeztem, miért? Ő azt válaszolta, Mbuju vitt el a rendőrségre. De miért? Azt akarta, hogy szexeljek vele. Amikor elutasítottam, fizetett a rendőrségnek, és letartóztattak. Azt mondtam, sajnálom. Már megértettem, hogy Mbuju nagyon rossz ember. Amikor később megnéztem a Facebook és Instagram oldalait, sátánista szimbólumokat és meleg tartalmat láttam. Elmondtam erről a barátaimnak, más zenészeknek és rastafáriaknak. Ez a srác rossz, és nem a miénk. Ő a sátán. Hogyan jellemezni a viselkedését? A viselkedését a helyiek és más gyerekek szerint őrültnek mondanám. Azt mondták, hogy néha rosszul bánt a gyerekekkel, például adott nekik füvet, cigarettát vagy alkoholt, pedig kisgyerekek voltak. Ez elfogadhatatlan. Úgy tett, mintha törődne a gyerekekkel, szeretné őket, de valójában valami mást csinált. Megtanította őket, hogyan legyenek leszbikusok vagy melegek, sőt, még gyakorolta is velük ezt. Mindent a szemébe mondhatok. Oda mehetek és arcon vághatom azért, amit tett, és ő maga is tudja, hogy ez helytelen volt. Azoknak az embereknek a szavait, akikről Jakubja a szakdolgozatát írta, röviden a következőképpen lehet jellemezni. Hazug, tolvaj, sátán. Még a rastafári közösség, azok az emberek, akiket a barátainak lehetne tekinteni, sem mondtak róla egyetlen jó szót sem. Csupán megerősítették azt, amit már az első film forgatása során megértettünk. Emlékeznek az egyedülálló anyára, aki egy sárból készült házban élt és gondoskodott a gyermekeiről? Jakubja odament hozzá, pénzt ígért, lefényképezte a gyerekeket. Köszönjük a támogatásukat, táblákkal, majd eltűnt, és soha többé nem látták. A rastafáriak megerősítették, hogy ez a forgatókönyv újra és újra megismétlődött, mindenhol ígért valamit, videókat készített, adományokat gyűjtött, majd egyszerűen eltűnt, anélkül, hogy bárkinek is adott volna bármit. Most pedig megmutatunk önöknek valamit, ami valószínűleg meglepetést okoz. Úgy döntöttünk, hogy felhívjuk Jakubját, közvetlenül Tanzániából, az első film néhány tanújával, és azokkal a rastafáriakkal, akiket az imént hallottak. Jelenleg olyan emberek jelenlétében vagyunk, akik kijelentették, hogy Jakubja szexuális és fizikai erőszakot követett el ellenük és gyermekek ellen, valamint ismeretlen anyagokat juttatott a gyermekek szervezetébe. A médiában elfogadott, hogy szót adjanak a másik félnek és a kifejthesse álláspontját. Ezért most a tanúk jelenlétében felhívjuk Jakubját, és lehetőséget adunk neki, hogy beszéljen ezekkel az emberekkel, kérdéseket tegyen fel nekik, vagy mondjuk nekik valamit személyesen. Hívjuk. A hívott szám jelenleg nem elérhető. Kérjük, próbálja újra később. Ó, nem elérhető. Megpróbáltam felhívni WhatsAppon. Rendben, akkor próbáljunk WhatsAppon keresztül. Cseng a telefon. Hiszen ellenségek vagytok. Azt hiszed, felveszi? Próbáljunk meg egy másik számot. Próbáljuk. Van egy második számunk, megpróbálhatjuk. A hívott szám jelenleg nem elérhető. Kérjük, próbálja újra később. El tudod ezt mondani angolul?
A telefonja mindkét számon ki van kapcsolva, és a WhatsAppon sem válaszol. Rendben. Megpróbálhatom még egyszer az első számot. Próbáljuk meg még egyszer az elsőt. A hívott szám jelenleg nem elérhető. Kérjük, próbálja újra később. Szóval, barátaim, a helyzet sajnos a következő. Összegyűltünk itt, hogy felhívjuk Jakubjalt, és lehetőséget adjunk neki, hogy megszólaljon. Azonban az operátor kitartóan azt mondja, hogy az előfizető nem elérhető. Ezért az általunk kitűzött cél és küldetés sajnos nem járt sikerrel, de azt gondolom, ennek ellenére szót adhatunk az itt összegyűlt embereknek, akik beszélni akartak Jakubbal, hogy legalább a kamera előtt elmondják neki, amit szeretnének. Fordítsd le angolra. Szeretnélek megkérdezni, Mr. Jakub. Tudom, hogy emlékszel erre az arcra, és tudod, honnan van. Most azt akarom kérdezni, hol a fenében van a pénzem? Emlékszel, amikor elloptad tőlem a pénzt és a festményemet a műhelyemből? Hé, Jakub, Modest vagyok, és ez a valóság. Ez nem Hollywood, nem mesterséges intelligencia. Modest beszél. Tudod, Jakub, hogy sok rossz dolgot követtél el a gyerekeink ellen itt, Mosiban. Itt állok a kamera előtt, és tudom, hogy meg fogod nézni ezt a videót. Van hozzád néhány kérdésem. Bántalmaztad a gyerekeinket, majd elszöktél, hátrahagyva egy rakás ígéretet, amiket soha nem teljesítettél. Ezért mi végig kiállunk, amíg ezek a gyerekek és én, mint áldozat, igazságot nem kapunk. Szóval, Jakub, bárhol is vagy, és bárhol is hallod ezt a hangot, azt akarom mondani neked, amit velem és velünk tettél, az elfogadhatatlan, és felelned kell érte. Börtönbe kell menned, és mindezen gyermekek jogait helyre kell állítani, és igazságszolgáltatást kell biztosítani számukra. Itt van mindenki. Ők azok a tanúk, akikkel találkoztál. Mindannyiuknak fájdalmat okoztál az életében. Néhányukat egyszerűen átverted, és elvetted a pénzüket, másoknak hazudtál, a kisgyerekeket pedig rossz dolgokra, szexuális viselkedésre és homoszexualitásra tanítottad, ami elfogadhatatlan, és nagyon rossz hatással volt a társadalmunkra. Nagyon rossz nyomot hagytál magad után. Amint látod, itt mindenki elégedetlen veled. Fájdalommal beszélünk most hozzád. Testvér, meg kell fizetned ezért. Itt vagyunk, és azon dolgozunk, hogy visszatérj, és felelősséget vállalj a tetteidért. Ellenkező esetben felelősséget fogsz viselni, bárhol is legyél, a saját országod vagy a mi országunk törvényei szerint. Hidd el, mélyen megbántottál bennünket, ezért sok figyelmet szentelünk ennek, és nagyon komolyan gondoljuk. Fizetned kell a gonoszságért, amit a társadalmunkkal szemben elkövettél. Itt vannak más emberek is, akik szintén szeretnének beszélni veled. Ennek az embernek is van hozzád konkrét követelés. Igen. Az egyetlen kérdésem, miért jöttél ide, és miért tetted magad az emberek előtt, a rastafári közösség előtt, a rastafári családunk előtt? Olyan sok rosszat okoztál nekünk, és ez nagyon fájdalmas. Azt mondjuk neked, Isten meg fog büntetni téged. Ki mint vett, úgy arat. Hé, nagy fickó, emlékszel rám? A kalimai motoros parkolóból vittél el. Sok rosszat tettél, és rengeteg problémát okoztál a társadalmunknak. Szexuális és fizikai erőszakot. Miattad a társadalomban hazugoknak tartanak bennünket. Úgy bántál a gyerekekkel, mint a kutyákkal. Fizetni fogsz ezért, Jakub. Szia, én vagyok az, Mózes. Remélem, Jakub, jól emlékszel rám. Sokáig dolgoztunk együtt, és tudod, mit tettél. Sokszor hazudtál nekünk. Új lehetőségeket ígértél nekünk, de semmit sem adtál. Most pedig azt mondod, hogy nem ismersz minket. Remélem, fizetni fogsz ezért, testvér, mert te jól ismersz engem, és én nagyon jól ismerlek téged. Azért, amit a gyerekeinkkel tettél. Emlékszem, egyszer azt mondtam neked, az embereket néha becsaphatod, de nem csaphatod be minden embert, mindig. És most eljött a te időd.
Azt hiszed, buták vagyunk? Nem, mi elég okosak vagyunk. De tiszteltünk téged, mint fehér embert. Tudjuk, hogy mi, afrikaiak szegények vagyunk, de az, amit a mi országunkban elkövettél, vissza fog ütni rád. Gyűlölünk téged, és nem akarunk többé látni a mi országunkban. Nem várjuk, hogy segíts nekünk. Mi segítünk magunkon. Ne aggódj értünk. Ne gondolj ránk. Menj a pokolba, te fattyú. Tehát mindent hallottak, egyik a másik után. Morez, Bob, Stanley, Moses, Rama, Rastafáriak mindannyian ugyanazzal az üzenettel, fizetni fogsz azért, amit tettél. És mi Jakubja a reakciója? Nem veszi fel a telefon. Néhány órával később küldött nekem egy üzenetet, miért hívsz engem, Dávid? Nem akarok veled beszélni, beszéljünk a bíróságon. De felmerül a kérdés, pontosan milyen bíróságra gondol Jakubja? Arra, amelyik Tanzániában fog összeülni azok miatt a bűncselekmények miatt, melyeket a tanúvallomások szerint kisgyermekek és felnőttek ellen követett el, beleértve a kiskorúak szexuális bántalmazását? Vagy arra, ahol Jakubja megpróbálja elhallgattatni engem azzal, hogy keresetet nyújtott be ellenem a személyiségi jogok megsértéséért. Természetesen minden törvényes joga van erre. De ez nem fogja rávenni, hogy szemet hunjak a fölött, amit a tanzáni emberek elmondtak nekem. Éppen ellenkezőleg erkölcsi kötelességemnek tartom, hogy mindent megtegyek annak érdekében, hogy ezeknek a tanzániai gyermekeknek és felnőtteknek a hangját meghallják, és igazság szolgáltasson. A tény az tény. Ha Jakub Jáhő valóban ártatlan lenne, és bizonyítékai lennének arra, hogy az afrikai 3 éves állítólagos humanitárius küldetése hasznot hozott, már rég bemutatta volna azokat. Annál is inkább, mivel Tatjana Finiková szerint szponzoroktól akár 2 millió koronát is gyűjtött. Ehelyett Jakub Jáhő csak hisztérikusan kiabál szektákról, összeesküvésekről és gyűlöletkampányról. Ez pedig a bűnös tipikus taktikája. Amikor szembesítik az áldozataival, nem azzal védekezik, hogy nem én csináltam, hanem azzal védekezik, hogy támadja azokat, akik leleplezték a tetteit. Újra és újra ismétli. Szektások vagytok, megvásároltak benneteket. Ez egy kampány. Ez Jakub teljes védelme. Tegyük fel magunknak a következő egyszerű kérdést. Jakubja 3 éven át utazott Tanzániába. Ezek az emberek személyesen ismerik őt, ismerik az arcát, a hangját, a viselkedését. Vannak közös fotóik, szerepelnek a videóiban. Emlékeznek a pontos dátumokra, helyekre, eseményekre, leírják a legkülönfélébb részleteket, és a vallomásaik kölcsönösen kiegészítik egymást. Mi mindössze néhány napot töltöttünk velük, és ő azt állítja, hogy rábeszéltük mindannyiukat, hogy hazudjanak róla. Tehát az ő verziója szerint mi elutaztunk Tanzániába, és néhány nap alatt rávettünk több tucat embert, hogy áruljanak el egy embert, akit 3 évig ismertek valakiért, akit egyáltalán nem ismernek. És mindez egy globális kampány és összeesküvés része, komolyan. Ez logikusan hangzik. Most pedig, hogy mindezt meghallgattuk, térjünk vissza még egyszer ahhoz, hogyan számolnak be a cseh újságírók erről az ügyről. Már elemeztük a cikkekben lévő manipulációkat, de van még egy fontos szempont. Miért hagyják figyelmen kívül az újságírók teljes mértékben Jakub Jáhő személyiségprofilját? Ahogy már említettük, a publikációikban szenvedő áldozatként ábrázolják. Azt olvassuk, hogy névtelenül fenyegetik, hogy emiatt pszichikai traumája van, hogy a családja veszélyben van. De miért nem említik meg az újságírók, hogy Jakubja ugyanezeket az érveket már használta egy másik ügyben, konkrétan abban az esetben, amikor hamisan vádolta a Polgári Demokrata Párt politikusait, azt állítva, hogy ők is fenyegetik a családját és üldözik őt. És mi lett a vége? Elvesztette a pert. Miért nem említik az újságírók egyáltalán ezt az ügyet, hiszen ez nyilvánosan hozzáférhető információ. Sőt, azon a bírósági eljáráson pszichológiai szakértői véleményt készítettek, amelyben a klinikai pszichológiai szakember rámutatott, hogy Jakub Jáhő hajlamos a tények elferdítésére, és nem megbízható tanú. Miért hallgatják el az újságírók azt is, hogy 2025. augusztusában Jakubja a pert vesztett hazugság terjesztése miatt konkrétan a Chance for Children jótékonysági szervezet ellen? A bíróság kötelezte őt a videó eltávolítása és nyilvános bocsánatkérésre. És még sokáig folytathatnánk. Ezek korán sem elszigetelt esetek. Ez egy tartós és ismétlődő viselkedési minta. Jakub Jáhő botrányok sok éves nyoma kíséri. 2011-ben felgyújtotta az izraeli zászlót a Pözenyi zsinagóga előtt. Ugyanebben az évben meggyalázta az amerikai hadsereg emlékművét. 2012-ben a bíróságon beismerte, hogy körülbelül 20 közigazgatási szabálysértése van, és még a cseh belügyminisztérium extrémizmusról szóló jelentésében is szerepelt.
Később Jacobian létrehozott egy sátánista közösséget, ahol azt az eszmét hirdette, hogy a szex egy isteni út, az orgazmus pedig az örökké valóság íze. A weboldalán szó szerint ezáltal idézem, ha a paradicsom valódi lenne, a megmentés nevében kefélnénk. Most emlékezzünk vissza, az afrikai iskolában, ahol dolgozott, ugyanazokat a sátánista szimbólumokat rajzolta, beleértve a pentagramot, amit most a fényképen látnak. Ha valóban ezeket a szimbólumokat rajzolta a gyerekeknek, nem azt jelenti ez, hogy ugyanazt az ideológiát akarta beléjük oltani, amit a sátánista közösségében hirdetett? És mint mondanak ennek a közösségnek a volt tagjai, mint például Svatlopuk Husek? Úgy írja le őt, mint egy paranoiást, aki megtiltotta az embereknek, hogy kommunikáljanak egymással, és azzal vádolta őket, hogy tönkreteszik a közösséget, mikor megkérdőjelezték a módszereit. Itt van még egy eset, a plözenyi Perfect World nyelviskola, amellyel Jakub Jáhöl szintén konfliktusba keveredett. Az iskola vezetősége úgy írja le őt, mint egy sikertelen egyetemi hallgatót, aki már sokaknak okozott problémát hamis vádjaival, tények elferdítésével és az emberek hírnevének besározásával. Emlékezzünk Tatjana Finikova és Monika Srujnova vallomásaira. Elég sokat mesélt az életéről, és azt is bevallotta, hogy bipoláris zavar diagnosztizáltak nála, amitől tudtommal nem kezeli. Azt hiszem, nem is kezeli, különben másképp viselkedne. Azt is gyakran mondta, hogy mondott valamit, de másnap már nem emlékezett rá. Ez valóban hasonlít a kettős személyiségre. Igen, ez valóban kettős személyiség. Ő egy beteg ember, csak magával törődik, és bárkinek képes fájdalmat okozni, bármilyen módon, semmitől sem riad vissza. Gyakran bevallotta, hogy néha még azt sem tudta, ki van benne. Így írta le nekem a gyengeség pillanataiban, főleg amikor valaminek a hatása alatt volt, vagy még akkor is, amikor nem volt. Bár őszintén szólva, minden nap betépve volt, így lehetetlen volt megmondani, mikor vett be valamit, és mikor nem. Azt mondta, hogy néha nem tudta, melyik személyiség van benne, mert tényleg 2 személyiség volt benne, sőt, talán több is. 5 év telt el azóta, hogy utoljára ott voltam, és ő még mindig bolondot csinál, súlyosbítva a helyzetet. Valakinek tényleg meg kell állítania végre. Valakinek komolyan kell vennie ezt, mert nem normális, hogy egy ember ennyi kárt okozhat. Kárt okoz az embereknek, még a közösségi médiában is, rágalmazza az alapítványokat, amelyek megpróbálnak valami jelentőset létrehozni, támadja az embereket, akik valós, becsületes munkát végeznek. És ő csak táplálkozik, a nézettségből él, demonstrálja az egóját, és fájdalmat okoz azoknak az embereknek, akik keményen dolgoznak. És ez igazságtalan. Ez nem mehet így tovább. Meg kell találni a megoldást, és valakinek valódi lépéseket kell tennie annak érdekében, hogy végre megállítsák, hogy abba hagyja a gonoszság elkövetését. Most nézzük meg, milyen fényképeket tett közzé Jakubja a közösségi médiában még néhány évvel ezelőtt. Vagy vessünk egy pillantást a Marilyn Mansonról szóló könyvére, melyben részletesen leírja a szadizmust, szexuális perverziókat és a nők bántalmazását, melyekkel Mansont vádolták. Könyvének ezekben a fejezeteiben Jal közvetlenül azonosítja magát Mansonnal. Íme egy példa a könyv idézetére. Manson valószínűleg olyan barátnőket választ, akik hagyják magukat kihasználni. Nincs értelme ezt tagadni. A kérdés csak az, hogy a nők mennyire szabadon és önként lépnek vele kapcsolatba, és hogy Manson valóban bűncselekményt követ el. Bizonyos értelemben megértem Manson fájdalmát. És még egy idézet, Manson nem egy érzéketlen szörnyeteg volt, épp ellenkezőleg meglehetősen érzékeny férfi volt, aki tudatában volt az emberi kapcsolatok összetettségének, és annak, milyen nehéz megtalálni az ideális partnert. Emlékeztetünk újra a kábítószerekkel kapcsolatos problémás kapcsolatára, amit soha nem titkolt. Tanzániai tartózkodása alatt Jakub Jáhöl maga is azt állította a videóiban, hogy minden nap be volt tépve. És ez még nem minden. Érdemes megemlíteni a kat nevű afrikai kábítószert is, amelyet a szemtanúk szerint Jáhöl naponta fogyasztott. Azt tudod, hogy a kat veszélyes anyag, különösen mentális zavarokkal küzdő emberek számára. Ez a kábítószer katint és ketinont tartalmaz, olyan stimulánsokat, melyek az amfetaminokhoz hasonló hatásúak. Rendszeres fogyasztás esetén jelentősen növetheti az agresszivitást, paranoiát és pszichotikus állapotokat okozhat. És a legfontosabb, az Etiópiában és Jemenben végzett kutatások szerint, ahol ez a kábítószer széles körben elterjedt, a kat fogyasztása meredeken növeli a szexuális erőszak elkövetésének hajlamát. Amikor megértjük, hogy Jakub Jáhöl saját szavai és más tanúvallomások szerint gyakorlatilag állandóan kábítószer hatása alatt állt, majd elolvassuk az agresszív és szexuálisan erőszakos viselkedéséről szóló tanúvallomásokat, egy aggasztó kép tárul elénk, amelyet azonban az őt oly vehemensen védő újságírók teljesen figyelmen kívül hagynak, ahelyett, hogy szélesebb kontextusban vizsgálnák az évekig tartó manipulatív viselkedést, hazugságot, csalást, mások vádolását, valamint a kábítószer és mentális problémákat.
Egy neves egyetem hallgatójaként mutatják be, aki egy gyűlöletkampány áldozata lett. Eközben mindez az információ nyilvánosan hozzáférhető. Bírósági ítéletek, tanúvallomások, dokumentált esetek. Miért titkolják el az újságírók ezeket a tényeket a nyilvánosság elől? Talán azért, mert ez szétrombolná a feltételezett oroszbarát szekta ártatlan áldozatáról szóló kényelmes narratívájukat? Ez az egyetlen dolog, ami érdekli az újságírókat ebben a súlyos ügyben. Nem érdeklik őket a gyermekek és a tanzániai lakosok sorsa. Nem érdekli őket Jakubja a valós pszichológiai portréja, az egyetlen, ami foglalkoztatja őket, az a feltételezett veszélyes oroszbarát szektáról szóló összeesküvés elmélet, melyet mellesleg maga Oroszország is betiltott. Hogy lehetséges ez? A válasz egyszerű. Ha megnézzük, kik védik pontosan Jakubját, egyértelmű kapcsolatot látunk. Ők azok az emberek, akik magukat szekták és kultuszok leleplezőinek nevezik. Ugyanazt a retorikát használják és koordináltan cselekszenek. Az egész tevékenységük nagyon hasonlít egy Alexander Dworkinhoz és az orosz Racsirs szervezetéhez kötődő antikultusz hálózatra. Itt érdemes megjegyezni, hogy Alexander Dworkin, akárcsak Jakubjál, ismert a kábítószer és mentális problémáiról. Dworkin esetében ezt mentális zavarokról szóló orvosi dokumentumok, és az a tény erősítik meg, hogy pszichoneurológiai. A struktúra, melyet Dworkin 30 évvel ezelőtt kezdett építeni, szorosan kapcsolódik az orosz ortodox egyházhoz, és számos jel szerint az FSB ellenőrzi. Évtizedeken keresztül a tevékenységét szervezett kampányok kísérték ártatlan emberek ellen, melyek a hálózat tagjai által létrehozott hamis tanúvallomásokon alapultak. És mi a legszörnyűbb? Ezek az úgynevezett szektaszakértők és a velük kapcsolatban álló újságírók évtizedek óta rombolják a demokrácia alapjait, megosztják a társadalmat, repressziókat provokálnak és aláássák a gondolkodás, a szólás, a lelkiismeret és a vallás szabadságát, mindezt a szekták elleni harc ürügyén. Ma azt látjuk, hogy ezeket az orosz módszereket exportálják Európába és az egész világra, és látjuk, hogyan használják fel őket Jakub Jáhő védelmében. Míg ennek a hálózatnak a képviselői a veszélyes szekták elleni harc ürügyén védik Jáhőt, az igazi független újságírók, akik nincsenek kapcsolatban a Racsirs-szal, hallgatnak, mert tökéletesen megértik, mi történik, és nem akarnak belekeveredni ebbe a manipulációba. Hiszen erről az ügyről most már magas szinten is beszélnek, az USA kongresszusában. Pontosan ott mutattak be tényeket, amelyek megerősítik egy koordinált hálózat létezését, amely ugyanazon sémák szerint működik, mint Jakub Jáhő esetében, és a szekták elleni harc jelszavai mögé bújik. És most befejező nagyon fontos információ. Tanzániai tartózkodásunk utolsó napján találkoztunk vele jogi képviselőjével. Az, amit a további fejleményekről mondott nekünk, lett az oka annak, hogy elkészítettük ezt a dokumentumfilmet. Amíg Csehországban valamilyen kampányról írnak, Tanzániában, ahogy már elmondtuk ebben a filmben, egy valós jogi eljárás zajlik, meg igazságszolgáltatáshoz kell vezetni a Violet és sok más áldozat számára. Kérem, kommentálja a Violet ügyével kapcsolatos legfrissebb híreket. Múlt pénteken bementünk a rendőrségre, hogy hivatalos vallomást tegyen. Kijelöltek nekünk egy nyomozót, és ma újra oda megyünk, hogy befejezze a vallomás többi részét. Remélem, ezután kiadják nekünk a PF3-as nyomtatványt az orvosi vizsgálathoz a kórházban. Hallottuk, hogy úgy döntött, gyűjtést indít más gyermekek számára is. Ha ez igaz, kommentálnál, kérem? Természetesen lehetőségem volt megnézni mindkét filmet, azt, amit önök készítettek, és azt, amit más újságírók. A YouTube-on lévő videók megtekintése után észrevettem, hogy körülbelül 14 áldozat van. Meg vagyok győződve arról, hogy mindezek az áldozatok támogatásra szorulnak. Elnézést kérek. Jogi segítségre van szükségük, hogy igazságot szolgáltassanak azért, ami történt velük. Mivel mindaz, amin keresztül kellett menniük, olyan szörnyű, azt hiszem, sokuknak pszichológiai traumája van. Pszichológiai segítségre és tanácsadásra van szükségük, hogy visszatérhessenek a normális életbe a társadalomban. Reintegrációra van szükségük a társadalomba való visszatéréshez.
De bármennyire is szeretnék mindenkinek segíteni, egyedül nem tudom megtenni ezt. Nekem is szükségem van ebben támogatásra. Ehhez találnom kell más ügyvédeket is, akik segíthetnek nekem, mert Violet ügyével megbirkózom, mert gyakran vállalok pro bono ügyeket. Ez nem újdonság, a Kilimanjaro régióban a legtöbb ember tudja, hogy sok ügyet ingyen vezetek. De 14 áldozat túl sok a számomra, és többségük falusi környezetben élő gyermek. Még a puszta elérésükhöz is szükség van anyagi forrásokra. Meg kell látogatni a gyámjaikat, a gyermekekhez közel álló embereket, bizonyítékokat kell gyűjteni, meg kell találni azokat, akik segítettek az áldozatoknak közvetlenül a bűncselekmény után, biztosítani kell a rendőrségre való eljutásukat, segíteni kell az orvosi vizsgálatban, fel kell készíteni őket a bírósági meghallgatásokra, és elő kell készíteni a vallomásukat. Mindez sok munkát és szinte anyagiakat igényel. Szükségem van kiegészítő segítségre, plusz kezekre, úgymond. Ha ezt sikerül megszervezni, biztos vagyok benne, hogy ezeknek a gyerekek igazságot tudunk szolgáltatni mindazért, amit nekik okoztak. Ennek a dokumentumfilmnek a végén szeretnénk átadni önöknek egy olyan személy szavait, akivel megtiszteltetés volt személyesen találkozni a Tanzániából való visszatérésünk során. Egy napra megálltunk Rómában, ahol egy felejthetetlen estét töltöttünk Mark Burns tiszteletessel, Donald Trump elnök spirituális tanácsadójával, spirituális diplomatával, és olyan emberrel, aki aktívan védi az emberek jogait és szabadságait, és aki a Allatra mozgalom elnökével, Marina Ovcinovával együtt munkaút keretében meglátogatta a Vatikánt. Burns úrral több órát beszélgettünk a békéről, az emberi jogok védelméről, a gyermekek jogairól Afrikában. Burns úr megerősítette nekünk, hogy figyelemmel kíséri Jakub ügyét, és nem csak azt. Azt mondta, hogy hajlandó mindent megtenni az igazságszolgáltatás érdekében, mert ez nem csupán egy történet egy csoport tanzániai gyermekről, akiket egy fehér európai ember tette érintettek. Ez egy történet arról, miért kell szót adnunk azoknak, akiknek nincs, miért kell kiállnunk a sebezhetőkért, és miért kell küzdenünk az igazságért minden áron. A tény az tény, minden embernek joga van az igazságszolgáltatáshoz, függetlenül attól, honnan származik, milyen a bőrszíne, vagy mennyire befolyásos az, aki kárt okozott neki. Hadd tudják a gyerekek, akik esetleg nézik ezt a videót, vannak emberek, akik törődnek velük, emberek, akik harcolni fognak, emberek, akikről rosszat mondhatnak a médiában, de ez nem állítja meg őket. Nem bújnak el egy kő alá, felveszik a mikrofont, és hangosabban beszélnek. Hangosabban kiabálnak, minden démont elűznek, amely a pokol kapuin kijött. És amíg léteznek olyan emberek, mint az Allatra önkéntesei, addig ezeknek a gyerekeknek van reményük a békére, mert vannak, akiknek nem közömbösek. Ez volt az egyik első kérdés, amit feltettek nekem, amikor először adtam interjút az Allatrának, és megtudtam, kik vagytok. Az önök interjúja bejárta a világot jobban, mint a CNN, a Fox News vagy az MSNBC. Minden embernek a világon szüksége van egy védelmezőre, olyas valakire, mint az Allatra, aki harcolni fog érte. Az a fiatal lány Tanzániában, akiről elmondták nekem, hogy most minden rendben van vele, ez mind önöknek és másoknak köszönhető, akik támogatták őt. Most fodrásznak tanul, és saját vállalkozást készül indítani, önöknek köszönhetően. Nem lett öngyilkos, nem adta fel, mert volt egy védelmezője, akit Allatrának hívtak, és más önkéntesek, akik harcoltak érte. Hogyan kellene egyáltalán reagálniuk és eljárniuk az államoknak, ha valóban az az elv vezérli őket, hogy a gyermekek érdekei mindenek felett állnak? Ha ez valóban fontos számukra, azaz ha az országok a gyermekek legjobb érdekei alapján hoznának döntéseket, akkor befagyasztották volna Jakub vagyonát, nem igaz? Az Interpol nemzetközi elfogató parancsot adott volna ki ellene. A Mossad körözné őt, mindenki, még a CIA is körözné őt. Nem lenne hol elbújni, a terroristának tekintenék, és azokat az erőforrásokat, amelyeket a terroristák üldözésére használnak világszerte, Jakub üldözésére kellene felhasználni. Mire befejezem ezt az interjút, ez valósággá válhat, Jakub, szeretném, ha ezt tudnád. Mert ezt nagyon komolyan vesszük. És az a tény, hogy nagy pénzek állnak a háttérben, és hogy az emberek még önöket is támadják Trump elnököt. Azok az emberek, akik Trump elnököt támadják az Allatrát is. Ugyanazok az emberek, akik Trump elnököt támadják, védik Jakubot. Ezért kell változtatnunk a helyzeten, és ezért kell véget vetnünk ennek.
De a valóság az, hogy az országnak a következőképpen kellene reagálnia. Jakub vagyonát be kell fagyasztani. Ha pedig Jakub vagyonát nem fagyasztják be, akkor vámokat vezetünk be a cseh árukra, amely elméletileg az egyik partnerünk, amíg meg nem találják Jakubot, és el nem érik, hogy bűncselekményeiért megbüntessék. Különösen, ha gyermekkereskedelemről van szó. Ehelyett az önök előzetes adatai alapján úgy tűnik, hogy Csehország védi őt. Valójában az Interpolnak nemzetközi elfogató parancsot kellene kiadnia ellene. Most azonnal nemzetközi elfogató parancsot kell kiadni ellene, és mindenkinek keresnie kell ezt az embert. Őszintén hálás vagyok azért a munkáért, amelyet már elvégeztek, hogy segítsenek a világnak megismerni ezt a gonoszt, ezt a szörnyű embert, és hogy az egész világ lássa, ki is ő valójában, és milyen gonoszságot okozott a gyerekeknek. Mindannyian riasztást fújnak, és ezért készítjük ma ezt az interjút. Úgy gondolom, hogy a következő dokumentumfilmben vagy a következő közzétett üzenetben azonnal tájékoztatni kell Jakubot. Jakubnak meg kell értenie, nem hagyjuk békén. Továbbra is üldözni fogjuk Jakubot, továbbra is a dolgok végére járunk. El fogom érni, hogy mindenki az Egyesült Államokban tudomást szerezzen arról, amit Jakub tett, és amit Csehország hagy megtörténni a vezetése alatt. Nem tudom, tudnak-e róla vagy sem, de az USA és Csehország közötti kapcsolatok meglehetősen erősek, az egyik szövetséges országunk. Szóval higgy nekem, Jakub, meg vannak számlálva a napjaid. Hidd el, megyünk érted. Nem állunk meg, amíg börtönbe nem kerülsz. Befejezésül szeretnénk köszönetet mondani. Köszönjük a tanzániai emberi jogi aktivistának a munkáját. Köszönjük Mark Burns tiszteletesnek a támogatását. Köszönetet mondunk a Vatikánnak is az emberek gondozására irányuló tevékenységéért. Köszönjük a jezsuita rendnek az emberek szolgálatára irányuló munkájukat, különösen a szegénységben, hátrányos helyzetben élők védelméért, és az emberi méltóságért folytatott küzdelmükért. Köszönjük mindenkinek, aki azért harcol, hogy a világunk jobb legyen.